Következő dolgot szeretném megmutatni, kérlek tisztelettel, bárki is vagy, aki nézett. Ez egy merőben újszerű megoldás. Gyakorló készletet fogunk látni, aminek a legszervesebb része a vödör. Tehát ez a vödör, ami nem egy átlagos vödör, hanem ez egy kimondottan legalább 1 fontba kerülő asdás vödör. Ilyen melléktermékek, mint például ez a Kínából rendelt kis vibration speaker, ez, hát ugye kell hozzá gitár is, ha az ember gyakorolni akar, és ez a Jojo Metal márkájú fantasztikus cucc, minden elemről működik, és az embernek befér a zsebébe. Na most ugye lássuk, hogy hogyan is működik, az ember ugye ezeket így kábellel, mint egy összekapcsolja, majd üzembe helyezi. Megnézzük össze vödör nélkül. Vödör nélkül ugye nem sokat mutat, zoo, nagyon jó, szeretjük a zoo. Na de hogyha rárakjuk a vödörre, láss csodát, már is metálkodhatunk bárhol. Ugye attól függ, hogy az ember mennyire metálarc, hogy ilyen kis vagy nagy vödröt visz magával. Nagyjából együtt szerettem volna mondani, hogy ezt mindenképpen, tehát hogyha metálarc vagy, legyen nálad vödör.